Férőhelybővítés, felújítás, zajlanak a munkálatok a kutyavári tagovodában. Rákötések, útfelújítás, a hátralévő munkálatokról adott tájékoztatás, Simó Károly. Közlekedik a család, megyei közlekedésbiztonsági versenyt tartottak a városban. Köszöntöm a kedves nézőket, önök az Érdi Városi Televízió híradóját látják. Férőhely bővítési és felújítási munkálatok zajlanak az Érdi Kincsesovoda kutyavári tagovodájában. A beruházás az Európai Unió és a Magyar Állam által nyújtott 200 millió forintos támogatásból, valamint az önkormányzat által biztosított 70 millió forintos önrészből valósul meg. Az óvoda bővítését és felújítását júniusban kezdték el a kivitelezők. A projekt költségvetése eredetileg az intézmény bővítésére adott lehetőséget, azonban az önkormányzat pénzügyi átcsoportosítással tudta biztosítani azt, hogy a régi épületrész is teljesen megújulhat. Azt mégsem lehet megcsinálni, hogy fölépítünk egy régi óvodához három új csoportszobát, valamint egy tornaszobát, és a régit pedig teljesen érintetlenül hagyjuk. Éppen ezért a teljes régi óvoda felújításra kerül, vadonatúj park lesz hozzá kialakítva, új játszóeszközökkel, új berendezési tárgyakkal, amiből fog jutni nem csak az új részre, hanem a régi részre is. 760 négyzetméter az, amelyiken teljes körű felújítási munkálatok zajlanak. Az összes, illetve a teljes elektromos hálózat cseréje, festés, parketta csiszolás, vadonatúj linoleum, vadonatúj hidegburkolatok lesznek majd abban a 760 négyzetméteren, és a hozzá kapcsolódó új 600 négyzetméteren, amelyiken az építés történt, az ugye két szinten van, és az új rész az pedig 2x400 négyzetméteres, mert ugye két szinten lesz a bővülés. A kivitelezésnek köszönhetően az intézményben jelentős mértékű férőhely bővülést tud biztosítani az önkormányzat. Négy új csoportszoba fog létesülni, amelyikbe 120 gyermek járhat majd, ellenben egy régi csoportszobát tornaszobává kell alakítanunk, tehát tulajdonképpen 90 férőhelyel bővül majd az óvoda kapacitása. Az új csoportszobákba új játékok kerülnek, új berendezési tárgyakkal, valamint egy jelentős rész megújul majd ugye a külső játékok közül is. Sajnos a tavaly évben volt egy felmérés, amelyik Európai Uniós szabvány tekintetében vizsgálta az összes óvodánkat, és az jött ki, hogy a kutyavári óvodának a játékállománya az ugye nem megfelelő. Éppen ezért úgy csináltuk a pályázat összeállítása során, hogy a pályázatban elszámolható részt az önkormányzat még saját forrásból megtoldotta, így az óvoda mind kívül, mind belül megújul majd a játszóeszközök tekintetében is. A belső bővítéssel arányosan az óvoda telkének bővítésére is adódott lehetőség, így kívül és belül egyaránt kényelmesen elférnek majd a gyerekek. Az óvoda telkét összevontuk, tulajdonképpen három telek került összevonásra, 4200 négyzetméteres az óvoda telke. Ennyi gyereket még kobbe fog tudni fogadni, amennyi most majd az óvodába járhat. Ugye 10 csoportos lesz az óvoda, 300 gyermek fog ide járni, ennél többet erre a telekre már nem fogunk tudni bepréselni. A kutyavári óvoda a felújítást követően minden 21. századi követelménynek megfelel majd, többek között az épület teljesen akadálymentes lesz, ez magába foglalja az indukciós húrokrendszert is. A kivitelezés befejezését követően először a felújított régi épületrészt veheti használatba a város. A felújított régi részbe szeptember 1-én rendes üzemszerű működés kezdődik, 4 csoportnyi gyermekkel. Az 5. csoport gyermek az jelenleg is a Harkály utcai óvodába jár. Ők valamikor szeptember közepén fognak tudni átköltözni. A felújított részben, ami ugye 5 csoportszobát jelent, illetve a felújított és bővített rész az 5 csoportszobát, a tornaszobát, logopédus szobát, orvosi szobát, szülői várót, mozgássérült mellékhelységet, szertára, tehát magát az új rész, azt pedig nem tudom megjósolni. Én bízom benne, hogy idén ezt átadjuk. Sajnos a bürokrácia útvesztője következik utána, hogy mikor tudunk majd engedélyeket szerezni rá.
Az önkormányzat folytatja az óvoda bővítési projektet, hiszen szeptembertől hasonló munkálatok kezdődnek majd a Gyula utcában is. Gyula utca óvodára is hozzávetőleg 200 millió forintot nyert az önkormányzatunk. Az előzetes tervek szerint, illetve ott már volt egy tantestületi értekezlet, a felújítási munkálatokat idén szeptember 1-én fogjuk tudni elkezdeni. Én úgy tervezem, hogy május 1-ére az óvoda állni fog, és akkor 4 hónapunk lesz a szükséges engedélyek beszerzésére, és 2014. szeptember 1-én az az óvoda is teljes kapacitással üzemelhet. Ezekkel a beruházásokkal jelentős mértékben emelkedik az óvodai férőhelyek száma a városban, azonban az önkormányzat folyamatosan keresi a további férőhelybővítésre irányuló pénzügyi lehetőségeket. 98%-os a csatornázottság a városban, új csatornafektetési munkálatokat már csak csekély mértékben végeznek a szakemberek. A részletekről és a még hátralévő munkálatokról Simó Károly, az Érdi Csatornamű Társulat elnök helyettese adott tájékoztatást híradónknak. A szennyvíz elvezetési beruházás abba a fázisába érkezett, amikor a szakemberek a már meglévő szakaszok ellenőrzését és a hibás csatornák javítását végzik. Emellett az úthelyreállítások és a szervizutak építése is zajlik a városban. Ami új útépítés fog indulni és találkozni fognak, ez az Alsó Erdősor utca, ez a jövő hét közepén, vagy pedig utána való hét elején látszik már annyira látványosan, ott egy komplet útfelújítás lesz. Szeretném kiemelni és hangsúlyozni, hogy a Daróczi utcában, ami történt, ez első lépés volt csak. A Daróczi utca korábban aszfaltos volt, de nem volt az a nagyon-nagyon jó minőségű utca. Itt most az a terv, hogy teljes szélességű helyreállítás történjen, tehát amit most látnak, az még egy munkaközi állapot. Megtörtént a nyomvonalas visszaaszfaltozás, de azon a terv, hogy ott teljes szélességben legyen aszfaltozva. Lesz még egy pár utca a Bor nevű utcák környékén, tehát a Vincelérdombon, ahol tervenek megfelelően, szerződésnek megfelelően lesznek még aszfaltozott utcák. A Felsővölgyi út az, ami sokakat érint, és szintén egy vagy kettő héten belül várható a munkálatok indulása. Ott egy olyan technológiával fognak dolgozni, ami azt fogja megkövetelni pár napig, nem lehet majd rámenni autóval, de erről majd az érintettek mindenképpen tájékoztatást fognak kapni. Amikor a Felsővölgyi úton megcsinálták az utat, tehát járhatóvá tették, és tényleg rendben van, akkor fognak majd az Alsővölgyi útnak nekifogni, hisz olyan technológiát használnak, hogy ha a Felsővölgyi út előtt megcsinálnak az Alsővölgyit, akkor a munkagépeket tönkretennék a frissen aszfaltozott utcát, amit ugye senki nem szeretne. Tehát ezért ez a sorrend, előbb a Felsővölgyi út, és utána az Alsővölgyi út. Az utak építése mellett az üzembe helyezés és a rákötés is megkezdődhet hamarosan. Ennek tervezett határideje 2013. szeptembere. Azt kértük a kivitelezőktől, hogy a határidő előtt amennyit csak lehet ajánljanak fel üzembehelyezésre, hogy hát ugye nagyon várják már az emberek, és hogy ha lehet, akkor határidő előtt ajánljanak fel minél többet. Úgy tűnik, hogy némileg sikerrel is jártunk. Egy pár rákötési engedély bizonyára mindenki számára ismert, hogy már tavasszal sikerült kiküldeni. Most újabb szakaszok vannak. Említhetném, most zárul ezekben a napokban az 5-6-os részvízgyűjtőben egy újabb 11 km-es szakasz, illetve indul egy újabb 10 km-es szakasz szintén az 5-6-os részvízgyűjtőben. Tehát reményem szerint csak az 5-6-osban legalább 20 km-nyi szakasz üzempróbára rá lehet kötni augusztus hónapban. Ugyanígy a 3-as részvízgyűjtőben is 10 km fölötti szakaszt szeretnek átadni, mert ott is elég előadott állapotban vannak a dokumentációk összeállítása, és hát lassan elkezdenek a többi részvízgyűjtőben is azok az átadási csomagoknak az átadása, ami lehetővé teszi, hogy ahogyan azt terveztük, szeptemberben tömegesen meg tudjanak indulni a rákötések. Engedély megléte nélkül azonban tilos a rákötés, hívta fel a figyelmet Simó Károly. Kevesen tudják, hogy például csak egy konkrét példát mondok, a parkvárosi Füttő utcában, ha valaki a szennyvizet a csatornájába engedi, ahol már üzemel, az a szennyvíz sok-sok csatornán keresztül eljut a lakótelepig, és például a lakótelepen most még dolgoznak az Elzsébet utcában, tehát az a szennyvíz, amit a Füttő utcában beengednek, az bizony keresztül megy a lakótelep melletti Elzsébet utcán is. Tehát ott még most dolgoznak, tehát még az a szennyvíz nem tud még azon a szakaszon átfolyni akkora mennyiségben, ezért a rendszer, mint rendszer, nincsen kész. Tehát arra kérünk még egyszer mindenkit, ne kössön rá addig, amíg a rákötési engedély nem érkezik meg, hisz nem véletlenül kell ennyi fajta ellenőrzést elvégezni, azért kell elvégezni, hogy hibátlan legyen, minőségileg megfelelőek legyenek a csatornaszakaszok, és amikor mindenki hozzájárult, akkor kaphatják meg a rákötési engedélyt.
Közlekedik a család. Ezzel a címmel szervezett közlekedés-biztonsági versenyt a Pest megyei rendőrfőkapitányság baleset megelőzési bizottsága, amelynek megyei döntőjét Érden tartották. A versenyen idén 6 család mérkőzött meg. A Közlekedik a család elnevezésű vetélkedő célja, hogy a közlekedők széles rétegének, gyalogosok, kerékpárosok, gépjárművezetők és az utasok figyelmét ráirányítsák a biztonságos, balesetmentes közlekedésre. Cél továbbá a szülői példamutató magatartás fontosságának és a család közösségnevelő erejének hangsúlyozása is. A vetélkedő elég régre nyúlik vissza a hagyományok szerint. Elmúlt években azonban ez a vetélkedő nem került megrendezésre. Tavalyi évben az Országos Balesetmegelőzési Bizottság ismételten felvette a programjai közé a Közlekedik a család elnevezésű vetélkedőt. A vetélkedő célja a közlekedés biztonság fontosságának megismertetése és továbbadása az állampolgárok részére már elég kiskortól kezdődően, ezért családok versenyeznek gyermekekkel és felnőttekkel egyaránt. A versenyre benevezett családok különböző elméleti és ügyességi feladatokban bizonyíthatták tudásukat. A vetélkedőn a gyerekek és a felnőttek is megkapták a rájuk szabott feladatokat. Kerékpáros és autós ügyességi pályán tesztelhették magukat a résztvevők, de kipróbálhatták a részek szemüveget és a bolond biciklit is. A feladatokat úgy állítottuk össze, ami közlekedéssel kapcsolatos, mindenképpen elmélettel kezdünk. A gyermekek egy kerékpáros tesztlapot töltenek ki, még a felnőttek egy személygépkocsis kategóriára vonatkozó tesztlapot. Van gépkocsis ügyességi pálya, itt a versenybírók azt pontozzák, hogy a felnőttek egyik tagja mennyire ügyesen vezet. Mindez idő alatt a gyermekek a kerékpáros ügyességi pályát teljesítik. Van vörös keresztállomásunk, hiszen a vezetés során, közlekedés során kiemelten fontos az elsősegély nyújtás is. Itt is különböző gyakorlati és elméleti feladatokat fog a Magyar Vöröskereszt végrehajtatni. Van egy úgynevezett ittas szemüveges pálya, itt egy ittasságot szimuláló szemüveget kell majd felvenni a versenyzőknek, és egy adott pályát teljesíteni. Hát ez inkább a szórakozás része a program sorozatnak és a vicces része. Próbáltunk olyat is beletenni, hogy minél jobban érezzék a családok magukat. Van egy bolond biciklink, amit persze nem a verseny része, és ezért pontozás nem jár. Egy bolondbiciklis pálya, ahol szintén a szórakozást próbáltuk előtérbe helyezni. Kiemelten fontos még az utolsó állomás, a szabályossági vezetés állomás, amikor a család egyik B-kategóriával rendelkező tagja tanulógépkocsit vezet a rendes forgalomban, és ezt a vezetését az oktató gépjárművezető képző pontozza. Ezekből tevődik össze a mai versenyszám. Az Érden megtartott megyei verseny győztes családja képviselheti majd Pest megyét az országos döntőn Zsámbékon szeptember 21-én. Az Érdi Baseball Team Egyesület minden nyáron több alkalommal tart edzőtábort, így a hagyományos nyári program idén sem maradt el. A szervezők ezúttal 8 héten keresztül várták a fiatalokat, a teljesen kezdőket, illetve a már némi baseball ismerettel rendelkezőket egyaránt. Stábunk az utolsó turnusra látogatott el. Idén nyáron 8 héten keresztül várták a baseballozni vágyó fiúkat és lányokat az Érd Baseball Team által szervezett edzőtáborokba. Az utolsó turnust július 29-e és augusztus 2-a között tartották. Ezen a héten 8 és 13 év közötti fiatalok vettek részt a táborban. Közülük néhányan már korábban is tagjai voltak az Érd Baseball Teamnek, de akadtak olyanok is, akiknek még semmilyen baseball ismeretük nem volt. De inkább a csapatmunkát gyakoroljuk, hogy megbízzunk másban, és abban is, hogy a groundballban, meg a flyballban, az ütést nagyon sokat gyakoroljuk az ütést, és még az elkapást, meg a dobás is nagyon fontos. Mindenkinek a saját különlegességét fejlesztettük, játszottunk, Sok mindent kipróbáltunk, még a baseball mellett is. Ezen a tábor kicsi lázább, mint a gyerek kisebb, és kicsi meleg, de délelőtt akkor kezdünk 9 órakor egyig különböző oktatás, különböző állomás, ütés, dobás, futás, és utána nekünk van egy beszélgetés, amit nevezünk a jelenfejlődés, akkor beszélünk, hogy hogyan tudnak, hogy jobb gyerek lenni, jobb viselkedjük, de is
ebédre megyünk a központi étterembe, és délután különleges játékos és egy versenyt tartunk, de is két nap mentünk a strandba is. A gyermekek sokat tanultak, fejlődtek az egy hét alatt, hiszen remek szakemberek foglalkoztak velük. A tábor 5 amerikai edző közreműködésével zajlott, de a szakmai munkához a segédedzők is hozzájárultak. Nagy a különbség az azok, aki nagyobb atletikus képes van, de is dolgozunk mind a kettővel, ha lassabb tanulnak, az is nem baj. És ezen az évkorban, akkor együtt játszanak a juniors csapaton, és az is segíteni, ha fejlődni azok, akik gyengényebb. Segédedzőskedem, nagyrészt infieldet gyakorlok a kicsikkel, és mikor kisebb meccsek vannak, akkor segítek, hogy kinek hova kell mennie, mit kell csinálnia. A táborok véget értek, de hamarosan kezdődik a bajnoki szezon, és elkezdődnek a mérkőzések. De idén sor kerül a válogató táborokra is, ahol kiderül, kiket visznek edzőik a külföldi megmérettetésekre. Szerdán reggel ismét az ország legnagyobb részén derült időre ébredhetünk, viszont az ország északnyugati harmadán megélénkülhet a déli, illetve a délkeleti szél. Ekkor már csak mindössze 18 és 23 fok közé csökken hajnalra a hőmérséklet. Napközben tovább fokozódik a hőség, mindenhol 35 fok fölé emelkedhet a hőmérséklet, délnyugaton pedig akár 40 fok köré is melegedhet a levegő. Szinte zavartalan napsütésre van kilátás, északnyugaton pedig megélénkülhet a délies szél. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, önök az Érdivárosi Televízió híradóját látták. Híreinket megtekinthetik a www.érdhiradó.hu internetes portálon. Maradjanak velünk a folytatásban is, további kellemes szórakozást kívánok mindenkinek, viszontlátásra!